Évzáró taggyűlésünknek mindig volt valamilyen mottója, mindig volt valamilyen alapgondolata. Az utolsó tavalyi évzáró taggyűlésnek a mottója a közösségépítés volt. Most már büszkén mondhatjuk el, hogy ezzel a gondolattal mi nagyon komolyan elfoglalkoztunk, és sikeresen felvettük a kapcsolatot az IC Vianova polgári társulással. És jövő héten, szombaton, március 3-án immár a második humor estet fogjuk közösen szervezni. Több alkalommal is találkoztunk velük az elmúlt év folyamán, nagyon jókat tudtunk velük beszélgetni. Fantasztikus élmény volt számunkra, hogy mennyi dinamika van ezekben a fiatal emberekben, fiatal hölgyekben. Tele vannak ötlettel, úgyhogy ez gyakorlatilag úgy csapódott le bennünk, hogy így fogalmazzák, hogy nekünk is egy kis lendületet adott, mi is igyekszünk hozzájuk fiatalodni. Úgyhogy én azt hiszem, hogy ez a kapcsolat a két szervezet között, illetve a társulás és az alapszervezetünk között biztosan nagyon gyümölcsöző lesz. A mai taggyűlés alapgondolata a javaslatunk szerint a dialógus vagy a párbeszéd lehetne. Erről a témáról lenne jó elbeszélgetni, ugyanis én azt tapasztalom, ha visszatekintek több évre, hogy nagyon sok szervezet, polgári társulás, intézmény, politikai pártok működnek, egyházak működnek a városunkban, de gyakorlatilag dialógus, párbeszéd közöttük nem tudom, hogy folyik-e. Ha esetleg igen, akkor ezt el kell nekünk mondani. Örülni fogunk neki. Nekem inkább úgy tűnik, hogy mindenki abban a saját kis közösségében tevékenykedik, meg érdemben is dolgozik, meg szervez, de ilyen koordinációs szinten, vagy olyan szinten, hogy esetleg valahol spontán ezek az emberek le tudnának együtt ülni, erre egyelőre úgy néz ki, hogy nagy lehetőség. Nincs is ilyen hely, gyakorlatilag Démaszonban venni, úgy gondolom per pillanat, ahol ezek az emberek le tudnának ülni, és kötetlenül esetleg el tudnának együtt beszélgetni egy-egy este folyamán. Úgyhogy ez lenne egy ilyen gondolatébresztő javaslatom is a mai évzáró taggyűlésben.